folyik jobban. No problem. A víz emelkedik. Még jó. Kezdetek. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy... Mi az? Queen narancs flakon. Ó, még az illatát is érzem. Kicsit szabad. Adtam. YouTube! Na jó. Kész! Berántjuk a boleróport, ahogy a szegény családoknál szokás. Vagy nem kell majd látom, jó? Azért. Kimenjük boleróport. Most nem tudok cenzúrálni. Na most így, ezt majd rágmánk ki, szerintem, hogy a magyarország és igen.